Sziasztok, én Scotty vagyok, és a társammal, Okolival fogjuk nektek bemutatni ezt a játékot. Sziasztok, Okoli vagyok. És most ma be fogjuk nektek mutatni a Towerfall nevezetű játékot, ami az első része a Havi Plusnak. Tehát Ákos, mondj egy kicsit pár dolgot erről, hogy miért is indítottuk ezt el, és hogy mivel lesz ez jó másoknak. Ugye a PlayStation szolgáltatása a PlayStation Plus, ami havonta 3 játékot ad nekünk, 3 ingyenes játékot, amelyet 3 hónapig tudunk használni, viszont csak az adott hónapban tudjuk letölteni. Nos igen, na, kezdjük is el, Towerfall. Na, ez egy kétdimenziós játék, igazából sok minden nem lehet róla tudni, legalábbis ha rákeresünk az interneten, nem nagyon magyar oldalakról nem is nagyon van semmilyen leírás róla. Tehát ezért is gondoljuk, hogy mi bemutatjuk, úgy kb. Úgy a játék mellett, hogy milyen lehet. Na tehát menüpontból nekünk van 4 dolgunk, ami a Versus, Quest, Trials és az Archives. Az Archives-ben igazából csak az eddigi teljesítményünket nézhetjük meg. Halálok, nyeremények, küldetések, statisztika, semmi érdekes igazából. Ezt aki nagyon ott van a játékban, az nézegetheti. És van nekünk egy Versus módunk, meg egy Quest módunk, amit mondjuk a Questet kezdjük is el. Mutassuk meg az embereknek, hogy milyen is ez. Ugye 4 féle karakter közül választhatunk, igazából semmi értelme, mert hogy mindegyik karakter ugyanazt tudja. Válasszuk ki valamelyiket, mondjuk ez a hölgyemény leszek. Itt van az első questünk. Amint teljesítettünk egy küldetést, kapjuk a következő küldetésünket, mint például a Máriókban. Igen. És ugye, ahogy elmondtuk, a küldetések előtt 4 karakter közül választhatunk. Ez meg is történt, szerintem kezdjük is el. Normál módon fogunk játszani. Nem is hardcore. Na oké. Akkor... Itt egy kis tutoriál. Igen, ha nem tudnánk, úgyis rájövünk. Na tehát, igazából itt Scotty mit is kell csinálni, mert én még nem tudom, én próbáltam ki a játékot. Igazából rohangálni kell szellemek elől, meg mindenféle lények elől. Ha a fejükre ugrunk, akkor meg tudjuk őket ölni. Meg van egy... És ez elég érdekes játék. Konkrétan de nyilván is lehet a... Igen, van 3 darab nyilvesszünk, amit utána össze tudunk szedni. Igen, remek. Na hát ez... Teljesen izgalmas játék. Ez így megy, igen. Hát ez a legizgalmasabb, tehát Destiny-t meg se közelíti. Azért szerintem. Na, hát... Ez mi volt? Ez micsoda? Nem tudom, de ide valami... És a... Jézus úristen. Megtámadtak a szellemek? Micsoda double kill volt. És öngyilkos szellemek vannak benne. Tehát amit még érdemes róla tudni. Tehát nem is kell neked megölni, őket leugranak maguktól. Mi a fasznak? Na, hát ez ilyen, amint láthatjátok, elég idegesítő. Én például nem bírok felugrani már egy 2 perce oda, tehát így zseniális vagyok. Na jó, de miért ölik meg magukat ezek a zöld izék? Nem tudom, de most meghatom. És nem lesz, hogy lefagyva. Na oké, szerintem ez... hagyjuk. Menjünk a Versus módra, mutassuk meg nekik azt. Az azért mégiscsak egy izgalmasabb dolog szerintem, egy érdekesebb dolog, mert az viccesebb. Versus módot 2-től 4 playerig lehet játszani, ugyanúgy 4 karakter közül választhatunk, és igazából annyi, hogy kezdjük is. Hogy egymást kell gyilkolnunk. Választhatunk a pályák közül. Itt már szabadon választhatok azok a pályák, amiket a Quest módba kell megszerezni. Ez így van, mindegyik pálya amúgy különböző egymástól. És gyakorlatilag itt az a vicc, hogy egymás ellen vagyunk. És egymást kell gyilkolnunk. Ja, gyakorlatilag. Nagyon vicces, mert le lehet lassítani az öléseket. Így. Igazából semmi értelme. Igen, és amint láthatjuk, 5 darab ponttól van vége a játéknak. Az a lényege, hogy aki megszerzi 5 darab pontot, az nyer. Teljesen izgalmas. Én most láthatatlan vagyok. Hát ez zseniális volt, köszönöm szépen.
Oké, most amint láthatjátok, véletlenül elnyomtam, de ez nem volt szándékos. Na hát igen, ez nem a legizgalmasabb játék, de ugyebár tudjuk, hogy a Sony ezeket nem azért adja ki, hogy ezzel töltsük az időnket gyakorlatilag. Hát Ez igen. csak úgy ilyen kis érdekességképpen legyek szerintem. Nem gondolják komolyan, hogy ezzel valaki órákon Hát hozzá az elkezd a játszani. gond, hogy PS4-en még semmi komolyabb játékot nem adtak ki. Igen, És még a nyilván- demóknak a mennyiségét is eléggé. Nyilván a Sony pedig ezzel nem tud mit kezdeni, bár ez a Drive Club eltolás szerintem eléggé kiverte a biztosítékot, elég sok játékosnál, mert hogy megígérték, és mégis se lett belőle semmi. Igen, azt mi is vártuk, legalábbis én személy szerint. Arról biztos lesz egy bemutató videónk. Legalábbis tervezzük. Ez most micsoda? Most nem tudom, miért lett ilyen sötét. De azt... Így, úristen, az segíts. Szent heresző. Ezt lelassítom, ez nagyon menő lesz. Bocs, elnyomtam. Akkor nem lassítom le. Nem akarom megnézni a halálba. Egyébként mindig véletlenül nyomom el. Nem tudom, ott van. Ott van skip, és olyan jó megnyomni. Ez az. Teljesen jó. Micsoda zuhanás. 600 FPS. Na jól van. Lényegében a játék ennyiről szól igazából. Konkrétan története nem nagyon van, sőt semmi története nincsen. Ez egy ilyen... Ez egy ilyen kis szórakozásképpen, mondjuk úgy. Igazából, és megint meghaltam, igazából ő PS4-re van, először valószínűleg PC-re volt, legalábbis ez a két platform van, hogy PS4 és PC, legalábbis ez van feltüntetve. Hát igen, ennyi. Micsoda győzelem. Köszönjük, hogy megnéztétek a videót. Igen, köszönjük szépen, reméljük tetszett. Tudjuk, hogy még nem teljesítjük azokat az elvárásokat, amik szükségesek lesznek, de hát igyekszünk jobbak lenni. Igen, az első videónk, igazából azt se tudjuk, hogy mit csinálunk. Hát nem nagyon. De- De jó van. Én Okoli voltam, és ez itt velem Scotty. Sziasztok! Sziasztok!